Sziasztok! Na ebben a videóban kibontjuk focis kártyákat, 2 pakot. Itt van Krisztián. Na jó, akkor Krisztián kibontja addig eztet, és én eztet. Na lássuk, hogy mi jön ki belőle. Na hát ezek jöttek ki a pakból, amit én bontottam. Lássuk, hogy mik ezek. Na szóval itt is vannak, és nézzek, kaptunk egy nagyon jót. Favorite fans, ezek nagyon jók, és ez Salah, a legjobb egyiptomi focista. Krisztián, ez vajon nem dupla? Ez? Nem. Nem tudom, majd meglássuk. És van ez a kicsi néger, a Barcelonában, vagy persze a Franciában. Mi ez? Jó, a Dembélé, ezt ismerem, még játszottam vele FIFA-ban. És ez valami görög, vagy nem görög. Uruguayban játszik ez. És ez mind Barcelonás. Valami Ronald. És van ez a olasz. Ez. Tudom is mi az. Ez nem tudom, látjátok, hogy csillogos egy kicsit. Igen, José María Giménez. Na lássuk akkor, amit Krisztián kibontott. Na, itt is vannak, és amúgy én először azt hittem, hogy ez Messi, de nagyon hasonlít rá azért. Na akkor itt van egy... Ez hasonlít Messire. Yeah. Na lássuk. Én azt hittem, hogy ez. Ez egyáltalán hasonlít. Ez is a olasz. Néha a Juventusban játszik, ahol Ronaldo is még játszott. Ez argentinai. De milyen ország? Nem tudom, milyen klubcsapat, ez nem ismerem. Ez a Manchester City-be játszik, és a Brazilnál. Mi ez? Ez hasonlít Ronaldóra, mint a Ronaldo testvére lenne. És még ezt nem mutattam, ezt a kicsi fehér hajót. Ez Brazil, és az a neve Joelinton. Igen, akkor lássuk, hogy innen vajon ki a legerősebb. Meg is nézzük gyorsan Krisztiánnal. A Krisztián pakjából eddig ez a legerősebb. Lássuk az enyémnél. Hát nem Salah. Salah nem is jó, de nem minden a legjobb, hanem ez a legjobb a pakkomból. Na igen. Remélem tetszett a videó. Na jó, sziasztok!